Sziasztok, Máté vagyok, ma az NCT-nél vagyunk, gyártani fogunk, tartsatok velünk! Az 5 tengelyes gépet fogjuk használni, látható becses neve. A ciklais tárcsát fogjuk legyártani, ugye az idei koncepciónk az volt, hogy egy ciklais hajtóművet gyártunk le. Átadni a nyomatékot a motor tengelyéről. Nézzünk is bele, hogy hogyan készül. Alapjáraton minden gyártás egy szerszámbeméréssel kezdődik. Ez azért fontos, hogy minél precízebb végeredményt kaphassunk. Mai nap folyamán 4 szerszámot fogunk használni, 2-t a szponzorunktól, a Tungalojtól kaptunk. Az egyik egy 12-es átmérőjű bullnose szármaró, a másik egy 6-os átmérőjű szármaró, a gyártószakosztály részéről egy 63-as síkmaró, és a Bosch-tól vásárolt 2,5-es fúrószárakat. Kontúrmarás lesz, ami annyit takar, hogy kvázi egy kontúron végighaladva fogja kimarni a szerszám az anyagot, meg igazából a kikönnyítéseket fogjuk kimarni. Nem lesz egy bonyolult program, összesen 20 percet fog igénybe venni, onnantól kezdve, hogy elindítjuk a programot.